Figyelem! A most következő jelenetben a szereplőkkel való bármilyen hasonlóság kizárólag a véletlen műve. Ha mégis hasonlít valamelyik szereplőre, hát akkor bazd meg ráfáztál. Hé! Mi van már? Mégis, mikor akartuk tudni? Mégis miről beszélsz? Majd megyünk, hogyha akarunk. Hát ha összevakarod magad és te is jössz, oké? Okay? He? És mégis, hol akarjátok csinálni? De mielőtt erre válaszolnátok, arra semmi esély, hogy nálam. Há? Még velem sem? Te lenni az utolsó útszél, akit megbasznék. Mégis miből gondolod, hogy pont veled csinálnám? Mit csinálsz? Még akkor sem, hogyha itt dobálod a csöcseidet. Még akkor sem, hogyha itt mutogatod a buforot az orrom előtt. Jézusom, ilyenekkel nem tudsz elcsábítani, ugyanis én nem olyan srác vagyok. Akkor mi lenne, ha én is beszállnék? Oh my god! Leech Hungarian Parody. Magyar hangok. Kurosaki Ichigo. PC Master. Abara Irenchi. Darius. Matsumoto Rangiku Kirara. Magyar szöveg Közös megegyezés alapján. A szinkron készült a Dark Side stúdióban.